Nagyon sok szeretettel köszöntöm Szentes Róbert a rádióhallgatók nevében is. Szia, Robi! Hello, szia Zsuzsa! Nagyon sok mindent találtam rólad interneten, hogy mi mindennel foglalkoztál, vagy foglalkozol. Minek neveznéd magad ezek közül leginkább? Hogy life coach, mestertréner, aztán láttam, kvantumhipnózissal foglalkozol, spirituális filozófiával, tehát hogy egy kicsit lőd be nekünk rádióhallgatóknak, hogy mi is a fő területed, vagy minek tartod magad leginkább. Jó nehéz megfejezni. Minél többet integráljuk az elménket, annál kevesebb identitásra tudunk rámutatni, vagy megnevezni. Tehát annál többé válunk, és annál nehezebb a definíció. Megfogalmazom akkor úgy, hogy érthető legyen. Természetesen mestertréner vagyok, ezt az Egyesült Államokban már 2010 óta csinálom. Az elmének a mélységeit tanítom, és most a jelenlegi küldetésem, így a 2022-es év óta az, hogy segítek az emelkedőknek tisztán látni, segítek az emelkedőknek rálátni a mélyben rejlő elmei programokra, és azokat elengedni úgy, hogy egy, jól legyenek, kettő, hogy tudjanak emelkedni, és a földi paradicsomba át tudjanak jönni. Amerikában élsz, ugye? Jól gondolom, mert most is Igen. időeltolódással Igen. beszélünk, és amit olvastam rólad, mindegyik külön-külön megérne egy beszélgetést, mégis szeretném arra fele vinni a beszélgetést, ami a legmegfelelőbb neked, tehát ez a mestertréner és life coach, ugye? Tehát ez lefedi akkor az aktivitásodat, és az lenne az ezzel kapcsolatban a kérdésem, az elme tanulmányozásáról beszélsz, hogy kezdted el te tanulmányozni a saját elmédet? Vagy hogy jött ez egyáltalán? Mi késztetett erre, hogy ezzel foglalkozz? 2010-ben, a 2010-es év elején kaptam egy sztrókot, és összeestem, és ez ilyen derültékből villámcsapás volt. Egy nagyon sikeres menedzseri karriert futottam be az Egyesült Államokban. A high-techben voltam, mint egy villamosmérnök, utána egy villamosmérnöki tréner, előadó, és utána menedzser. És akkor ez a stroke, ez az eredményezte, hogy egyszerűen mozgásképtelenné váltam, gondolkodásképtelenné váltam. Az egész életem azon alapult, hogy gondolkodom, tanítok, és az eszemből élek. Na most annak vége lett. És egész életemben nagyon, nagyon mély érzésű gyerek voltam, de nem tudtam, mit kezdjek vele. Nem tudtam, hogyan kell interpretálni, én inkább próbáltam megszabadulni a rossz érzésektől, és miután ez a stroke megtörtént, utána egy új világba csöppentem. Ijesztő volt a világ, mert a régit el kellett valamilyen szinten engednem. Ki akarták operálni a fél agyamat, meg az, és akkor én nemet mondtam, tehát úgy küzdöttem az addigi rendszernek a felfogásával, de belül éreztem, hogy van más út. És találtam akkor Encinitasba, San Diegótól kb. Egy fél órára van éjszakra egy hipnoterapeutát, egy hölgyet, akivel megvolt az első ülés, egy utaztatás volt, egy olyan 2 órás utaztatás, és hatalmas áttörést kapott. Hipnózisban? Igen, hipnózis. Igen, Hipnózisban? nagyon mély volt. Én nem is tudtam, hogy ez létezik. Mindig is kerestem a választ. Tehát én jártam 30 évig terápiára, mert fájt, meg szorongtam, meg néha pánikrohamaim voltak, akkor elvitte a mentő is, még Bostonban éltem, bevittek az első segélyhelyre, és nem tudtam, hogy honnan jön. És olyan logikátlan volt az egész, mert fit voltam, egy ötusázó voltam, meg kajakoztam otthon, itt pedig edzettem éjjel-nappal, tehát jó, nagyon fit voltam, látszólag nagyon jó fej voltam, tehát nagyon sikeres voltam a felszínen, viszont olyan váratlan ilyen szorongás, meg ilyen trauma támadások értek, hogy nem tudtam, mihez kezdjek. És említettem, hogy jártam a terápiára, semmi nem segített. És akkor így a stroke után kezdtem rámenni a spirituális útra, az elme mélységét, akkor elkezdtem kutatni, és azóta
Nagyon sok mentortól, több száz mentortól tanultam ezt meg azt, és én összeraktam egy olyan rendszert, amit akkor én csak magamnak készítettem, de most rájöttem, hogy mindenkinek szüksége van rá. Ugye egy univerzális valami, amit innen-onnan megtanultál, és a végén kikristályosodott belőle egy valamilyen technika, vagy olyan koncepció, amit csak a tiédnek nevezhetsz? Ez lett volna egyébként az egyik kérdésem, hogy van-e ilyen, hogy saját módszer? Tehát, hogy kidolgoztál egy saját módszer, de ezt nem magadtól elmondtad, hogy igen. Igen, tehát kidolgoztam a saját módszert, nagyon sok mentortól tanultam, és ehhez adtam a saját letöltésemet, a saját élet, a saját felfedezéseimet, a saját rálátásaimat, és akkor végülis erről kéne, hogy szóljon az élet. Tanulunk valamit, és az egyediségünket, a saját a látásszögét hozzáteszük, és azt visszük tovább. És ugyanezt csináltam én is. És én akkor még nem tudtam, mikor kezdtem, hogy ez mennyire fontos. Én azt hittem, csak azért kell, hogy tudod, Robika jobban legyen, tudod, ne fájjon a hajam, ne fájjon a fejem, így. De nem rájöttem, hogy ez oda vezet, hogy anyagilag, kapcsolatilag, egészségileg kitörhetünk egy önpusztító, önromboló világból, és miután feloldjuk ezeket a nagyon mély elmei struktúrákat, megtaláljuk az életcélunkat. Ez nagyon érdekes, amit mondasz, és csak annyit tennék hozzá egyébként, hogy ugye van a buddhizmusban a szenvedés, van egy ilyen fogalom. Ez egy nagyon központi fogalom, a szenvedés, és tulajdonképpen mindent lefed. Belemegyünk ebbe is, nagyon sok félreértés veszik körül, az emberek elutasítják, mert azt gondolják, hogy a 21. században már nem illik szenvedni, meg mitől szenvedünk meg egyáltalán, de amikor megkérdezem, az emberek 99%-a ezt nevezi meg, a szenvedést, és ez nálad is nagyon igaz, hogy mi késztet minket erre, hogy elkezdjünk keresni, hogy tulajdonképpen a saját működési mechanizmusunk után kutatunk, ugye, hogy miért így van meg, miért az van a fejembe, ami, és aztán elkezded idő után kikristályosodni egy nagyon szép, egy ilyen teljes megfejtés, ami ugye egyre szebb. Erről még egy kicsit mesél arról a hipnózisról, hogy ott, mert szerintem valószínű, hogyha jól értelmezem, akkor ott egy fontos áttörés, vagy magaddal kapcsolatos felismerés születhetett meg egyáltalán, hogy Igen. ez egy érdekes dolog, ez a hipnózisnak, kvantumhipnózisnak is nevezed egy, tehát hogy ezt egy kicsit járjuk körül, hogyha van kedved Okay. hozzá. A kvantumhipnózis, ez a Dolores Cannonnak a technikája. Én azon finomítottam. A hipnózis, a tradicionális hipnózisnak van öt másik válfaja, tehát én azokat is tanítom, és plusz a kvantumhipnózist. Az első Nekem az első ülésem az nem kvantumhipnózis volt, hanem egy úgynevezett idővonal, egy timeline regresszió, de nagyon mélyre ment. Ez a hölgy egy nagyon érdekes hölgy volt, idős volt, a 75 körül volt akkor, és a kicsit ijesztő volt, mert még a feje is úgy rázkódott, és akkor én nem tudtam, mire készüljek, mert ugye a logikus mérnöki világból jöttem. Csak kérdezett dolgokat, és én nem láttam akkor át az összefüggéseket, mint ahogy ma átlátom. És akkor fél órát beszélgettünk, mondta, hogy feküdjek le a diványra, becsuktam a szemem, ő betakart, tehát kényelembe helyeztem magam, és egy indukcióba levitt nagyon mély transzba. Én nem tudtam, hogy ilyen mély transz létezik. Tehát az valószínű ez, amit úgy hívnak, hogy theta, vagy somnambulistic trance. És olyan érdekes volt, mert elkezdtek jönni a képek. És én ekkor még teljesen friss voltam ebben a világban, holott szerettem meditálni, és szerettem csöndben lenni, én akkor jogáztam, tehát csináltam azokat a tipikus dolgokat, amit az emberek ismernek, és nagyon mélyre lementem, és elkezdtem zokogni, de úgy, hogy ömlöttek a könnyeim, és rájöttem, hogy olyan gyerekkori
elbújtatott, vagy elfedett, vagy megtagadott történetek kezdtek el feljönni, hogy úgy kezdett összeállni egy logikus kép, hogy azért vagyok ma így, ahogy vagyok, mert ott történt valami, ami elvarratlanul maradt. Na most a múlt teremti, a múlt ismétli magát, mert az elménk az egy felvevő gép, ami fel van véve, az szerint ismétli a múltat. Ha megváltoztatjuk az emlékeinket, megváltozik a jelenünk. Én ezt nem tudtam. És nagyon sok sírás volt, könny, megkönnyebbülés, tehát egy nagyon mély oldás volt, és akkor hazamentem, és én 3 hétig szédültem. Minden ilyen oldás után, minden erős oldás után van egy ilyen szédülés érzés, van egy megkönnyebbülés érzés, és azt kérdeztem magamtól, Zsuzsa, hogy erről miért nem beszélnek? Ha én 30 évig jártam terápiára, és már legszebben az asztalt ráborítottam volna a másikra, mondom, miért nem tudtok segíteni? Én jó vagyok az én munkámban, te miért nem vagy jó a tiédben? És ez az egy ülés már csak annyira eredményes volt, hogy én azt mondtam, hogy ezt én tudni akarom. És ott indult be ez az út. Nagyon érdekes, mert igen, tehát a buddhizmusban ugye szintén nagyon sokat foglalkozik nyilván, hogy a szenvedés okai, mik a szenvedés okai, és hát ugye mit nyugaton, ha mennyiben nyugatnak nevezhetjük, ugye a régült, tehát te azért ott Amerikában, hajlamosak vagyunk ugye a szenvedésre úgy tekinteni, hogy traumák, igen, a traumákat most már azért bevettük a köztudatba, meg hát szóval elismerünk bizonyos fajta szenvedéseket, de egy csomó szenvedést ugye a buddhizmus még beazonosít, tulajdonképpen mindenféle azonosulás szenvedést szül, tehát amennyiben ugye a személyiség keresi az identitását, és megpróbál belekapaszkodni ebben meg abba, ez egy nagyon nagy szenvedés, mert az éntelenség, mint olyan a buddhizmus egyik alaptétele, aztán az állandótlanság, ugye, ahogy állandóan az állandóságot keressük, miközben minden állandótlan, azért ez is benne van a köztudatban, mégis úgy éljük az életünket, mint hogyha örökké élnénk, vagy állandóan. Ki lehetne valamit így feszíteni az időbe, ami állandó, de hogy mit sikerült azonosítani a traumákon kívül, mert ugye az igen, tehát azt rálátunk, főleg egy ilyen helyzetben, hogy regressziós hipnózis, de milyen szenvedéseket tudsz még, vagy azonosítottál be aztán itt az idők során, tehát hogy mi az, amitől úgymond meg kéne szabadulnunk. Mi az egyáltalán a megszabadulás, vagy hogy értelmezette ezt a szabadságot, ami ugye a spirituális utak végén úgy adná magát, hogy ugye valamiért csináljuk, valami meg akar bennünk szabadulni valamitől, de mi az és mitől? Van az a mondás, hogy visszatalálni önmagunkhoz. Na, ez egy hosszú út. Azért, mert olyan szinten minden, ami feldolgozatlan maradt az elménkben, az jelen van a jelenünkben. Mondok egy példát. Ha gyerekkorunkban volt egy olyan valami, egy olyan veszekedés a szülők között, aminek mi szemtanúi voltunk, ott rengeteg dolgot rögzítünk, rengeteg dolgot rögzít az elme. Például mondok egy nagyon egyszerű példát, ennél sokkal nagyobb mélységek vannak, hogy a kisgyerek azt mondja, hogy hát a két szülő veszekszik, én nem vagyok biztonságban, nem akarom, hogy túlságosan összevesszenek, mert mi lesz velem. Ilyenen átmentünk sokan, és azt csinálja a kisgyerek ilyenkor, hogy felvállal tudattalanul olyan felelősségeket, ami a felnőtteknek kéne, hogy legyen, a kisgyerek képtelen lesz ennek a beteljesítésére, és egy ilyen nagyon erős felelősségtudatba fog élni, amiben ki fog fáradni, ki fog égni. És amíg ezek a úgynevezett régi minták
nem oldódnak fel, addig maradunk azokban a mintákban, amik szerint mi próbáljuk korrigálni azt a külvilágot, amit éppen akkor megtapasztaltunk. És a szenvedés az onnan jön, hogy ennek két jelentése van. Az egyik, hogy sajnos a magyar mondás mondja, hogy más kárán tanul az okos. Sajnos nem vagyunk ennyire okosak. Leginkább a magunk kárán tanulunk. Ez az Nem egyik. hiszük el. Nem hiszük el. Meg kell tapasztalnunk. És tehát ezért is szenvedünk. Ez most jó, bizonyos szempontból egy jó értelmezés, hogy tapasztaljuk meg, és legyen annyi önakaratunk, legyen annyi akarat erőnk, legyen annyi önszeretetünk, hogy változtatni akarjunk. A másik, meg hogy van egy olyan entitás, vagy egy olyan programsorozat bennünk, amit úgy hívnak, hogy az ego. Erről elég keveset tudtak az emberek, és úgy hitték sok vagy hosszú évekig, hogy ez az a kis büszke részünk, ez a kis fricskázó részünk, ez az a részünk, ami úgy kicsit úgy távol tartja a világot tőlünk, de úgy amúgy veszélytelen. Oké, tehát ez volt így az alaphozzáállás. Az egónak nagyon sok része van, több tízezer verziója van, és minél mélyebbre megyünk az elmébe, annál utálatosabb. Szó szerint az életünkre tör. Most ezt nagyon kevés ember tudja. És a másik jelentés a szenvedésnek, amit az ego táplál, hogy bálványozza a szenvedést. Szó szerint bálványozza. Elhitette velünk azt, hogy ahhoz, hogy az élet jobb legyen, szenvedni kell. Na most ez egy ellentmondásos kifejezés, mert amikor szenvedünk, akkor nem jön az élet, de az egónak nem az a célja, hogy jó legyen az élet, hanem az, hogy büntesse minket, szadizzon minket, és igazán a teremtőt próbálja ezzel rajtunk keresztül bántani és támadni. Tehát egy nagyon érdekes, kacifántos alvilág van minden ember elmében, és amikor ezekre rájövünk, és megtanuljuk ennek az oldását, és a logikáját, hogy ez a pszichológia, akkor tudjuk ezeket a szenvedő mintákat elengedni, és akkor tudunk szabadok lenni. A szabadság azt jelenti, hogy nem vagyunk rabjai a mentális gondolat, a programoknak, nem vagyunk rabjai a múltnak. Magunk vagyunk, őszintén kifejezve bűntudatmentesen. Ez az igazi szabadság. Bűntudat és félelemmentesen létezni, magunk lenni és jól lenni. Igen, hát ez nagyon szép, ahogy egyébként csak mondom, hogy Buddhának 2500 évvel ezelőtt már ez volt a központi tanítása, most egónak hívják, de azért mégiscsak valami, hogy lehetne az egót megfogalmazni, hát a megfigyelés nélkül hagyott elme, mondjuk ez van hozzá talán egy kicsit közel, úgyhogy te szótáradat is használva, tehát hogy valóban a megfigyelés, ugye, mint meditáció, ez a buddhista gyakorlat, ez egy nagyon is tudományosnak tartott módszer, hiszen hát önmagunkat figyeljük meg, mégpedig nagyon hosszan és nagyon mélyen jó esetben, elég jó metódusokkal, tehát ennek óriási hagyománya van a buddhizmusban. De hogy nem tudom, ismered-e Eckhart Tolle-t például, ugye, vagy valami, az rémlik, hogy talán olvastam valami idézetet is tőle nálad, de nem biztos, hogy nálad, de mindegy. Tehát, hogy ő is nagyon sokat merít mindig a buddhizmusból egyébként, és az ő szavai az, hogy az the unobserved mind, ami ugye azt jelenti, hogy megfigyelés nélkül hagyott elme. És ugye az elme ugye nem engedi a felismerést, nem ismeri felismerni a szenvedést, nem engedi felismerni a szenvedést. És ahogy te is mondod, nagyon sok félreértés származik abból, hogy mindig úgy gondolunk az egóra még ma is, hogy mint valami negatív, gonosz, másokra veszélyes entitásnak. Ugye pedig addig azért elég egyértelmű, hogy leginkább
saját magunkra Igen. veszélye. Hát mondjuk lehet vele együtt élni, ha valakinek mondjuk nem olyan ego adatot, ami, tehát én ismerek olyan embereket, akik nagyon békésen élnek a saját személyiségükkel, mert ugye ez más néven a személyiség. Igen. Csak valahogy leválasztjuk róla ezt a, és rossznak gondoljuk, de ugye ez a non-dualizmus azért erre is igaz, nem? Hogy se nem jó, se nem rossz, az csak úgy van. Igen. Egy nagyon magas szintről, tehát egy magasabb integrált tudatosságból, Krisztusi tudatosság és a fölött nincsenek bennünk olyan, hogy jó vagy rossz, olyan van, hogy van. Mindegyik egy építő elem, mindegyik egy építő, vagy egy rész, vagy egy energia, viszont mikor lent vagyunk, nem vagyunk jól, mikor fáj valami testileg vagy érzelmileg, akkor nem tudjuk elfogadni, vagy elfogadtatni magunkkal, hogy nincs büntetés, hogy nincs rossz, hogy nincs dualizmus, hogy nincs polaritás, mert akkor éppen abba vagyunk. Abban az energiában. Nagyon nehéz olyan embernek, akinek most éppen eltört a karja, megmondani, hogy ez a fájdalom, ez csak a fájdalom testedben van, ezt ne foglalkozz vele, hagyd békén, menjél följebb, tudatosság, nem így működünk. Az a lényeg, hogy meg kell oldani az alacsonyabb rezgésű, poláris, duális gondolkodásmódunkat, ezeket integrálni kell, ami annyit jelent, hogy van ez a gondolat is, és ezzel szembe van egy másik, és a kettőt összehozzuk, összeolvasztjuk, és ez adja meg az engedélyt, hogy menjünk föl tudatosságba egy lépcsőfokot. Minden ilyen integrálás után egy magasabb tudatosságot érünk el, egy magasabb rezgést. És az egónak ugye van több feladata. Az egyik az, hogy kihívjon minket, és hogy akadályt tegyen be az utunkba, és ezt lehet fordítani úgy, hogy azért van, mert szadista, és lehet, hogy azért van, mert erősíteni próbál. Tehát attól függ, hogy milyen rálátás. Minél inkább negatív a mi megfogalmazásunk, annál többet kell magunkban dolgozni és integrálni. Egy magasabb szintről mindenértünk szól. Amikor lent vagyunk, és fáj, és küzdünk, és nem működik a kapcsolat az embernek, túlélési félelmei vannak, akkor viszont közel harcban vagyunk az egóval. Az egót azért kell transzcendálni, hogy az ő ellenkezései, ellenállásai, hogy ezek a bujtatott trükkjei, az önszabotáló minták is az egótól jönnek, hogy ezek megszűnjenek, és úgy törjünk át, hogy ne az egó suttogását kövessük, hanem a saját intuitív hangunkat. A kettő az üti egymást a kezdetben. És akkor az a lényeg, hogy ahogy dolgozunk magunkon, egyre kevesebb ego üzenetnek adjuk be a derekukat, és egyre inkább bevállaljuk az intuíció által adott üzenetet, viszont vannak buktatók az úton. Az biztos, hogy vannak. És te kíváncsi lennék, hogy te egyenlőségére teszel az ego és a gondolatok között, amikor erről beszélsz? Nem. Nem. Megmondom, miért nem. Az ego az egy több tízezer rétegű képződmény, amit az ember elméjében van. Mindenkinek egy kicsit más, vannak általános, san alkalmazható vagy megfogalmazható részek, és vannak a saját hátterünkből, történetünkből eredő ego verziók. Nagyon sok gondolat, szinte majdnem mind gondolat nem belőlünk vagy tőlünk ered. Az ego is teremt gondolatot, de a felsőbb énjeink is adnak nekünk gondolatot, amik ugye a felső énjeinkből származó gondolatok inspirálóak, tanításra késztetnek, rávezető céllal szolgálnak, az egónak meg sokszor visszahúzó, sokszor negatív, önszabotáló energia is lehetnek. Nem mindig. Tehát az a lényeg, hogy a gondolatnak szinte 99%-a nem
belőlünk ered, hanem hát oké, hát belőlünk, mert mi vagyunk az ego, meg mi vagyunk a felsőbb lény, csak a gondolatokat mi kapjuk azokból az energiákból, hogy a törzsfejlődésünket szolgálja. Tehát a magasabb énünk is azt akarja, hogy fejlődjünk, lépjünk ki a múltból, oldjuk el a régit, vállaljuk be az újat, akkor az egónak van egy olyan verziója, hogy ne csináld. Ő felelőtlenségre próbál, és fegyelmezetlenségre próbál minket ösztökélni. És akkor a két világ között, ahogy tornázzuk ki magunkat, úgy az elmébe felismerik ezeket a gondolatokat, hangokat, és egyre inkább a szakkifejezés arra, hogy semlegessé válunk. A transzcendált ego és az integrált elme az oda vezet, hogy az ember semleges lesz. A semlegesség az nem azt jelenti, hogy érzéketlen, hanem az, hogy immunis a rosszra. Ennek a semlegességhez, igen, ennek a semlegességnek szerinted van köze a buddhizmus üresség fogalmához? Vagy tudsz ehhez kapcsolódni? Igen. Az üresség az, hogy ez a non-dualitás. Amikor vagyunk, de nem analizáljuk, hogy kik vagyunk, mik vagyunk, hanem vagyunk, és akkor vagyunk kapcsolatban a Teremtővel. És ez azért jó, mert ebben az ürességben gyógyulhatunk. Az ürességet nagyon sokan félrefordítják. Nagyon sok olyan program van még a DNS-ünkben is, hogy üresség érzését adja, de az nem üresség. Hát igen, üresség és üresség között is. Tehát amit mi értünk az alatt, tehát egy csomó pszichológus azt mondja, ugye, hogy mekkora nagy baj, mert hogy üres az élete, üresség, beleesett a fekete lyukba, meg hogy nincsen az életének értelme, ez mind párhuzamba vonják ezzel ezért nem valami szerencsés fordítás egyébként, ezt már nagyon Igen. sok helyen így tárgyalják, hogy tulajdonképpen a tágasság, teresség, potencialitás, forrás. Igen. Mindezek egy nagyon magas tudatosságon kapcsolódnak hozzánk, és azok ellen állnak ego és tudattalan programok az elmében. Tehát ennek én kidolgoztam a rendszerét, hogy hogy lehet egy humánt, egy tipikus életből úgy átvezetni ezen a folyamaton, hogy teljes lehessen, tényleg az igazi formában, hogy az életének legyen jelentése, mert az ego próbál minket egy titokban, egy nihilista, egy ilyen teljességtelen irányba is terelni. És én azért tanítom az elmének a lebontását és az integrálását, hogy maradandó eredményeket érhessünk el, és ne kelljen egy meditáció után újra szembenézni a romboló mintákkal. És mit értesz az elme lebontásán? Az elmének van egy struktúrája. Ezt hívják spirituális és kvantumpszichológiának. Egy millió rétegből áll az elme, és ennek kb. Az 5 vagy 10%-át az emberek ismerik, a többit nem. És a nagyon mély tudattalamban, ami az óceán, ott bújnak meg azok a programok, amik nagyon sok embert frusztrálnak, amik a legjobb szándékunk ellenére is valahol önszabotást teremtenek, valahol a legjobb gondolkodásunk, meg meditációs hozzáállásunk ellenére is betegséghez vezetnek, fájdalomhoz, kapcsolatbeli problémákhoz, és ezeknek van egy nagyon precíz logikája, egy nagyon precíz menete, egy nagyon precíz kialakulási folyamata. Tehát amikor én dolgozok kliensekkel, akkor elmondják nekem, hogy miért kerestek meg. Általában a három dologra figyelünk fel, mikor az egészségünk nem jó, mikor a kapcsolatunk nem jó, és mikor az anyagiak nem jók. Ez a három fő irány van, és a tudattalan elméből több tízezer szálon ezeket vagy tápláljuk, vagy romboljuk. És én tudom ennek a
milliós összetevő logikáját, és segítek az embereknek rálátni, hogy nézd csak, itt van egy olyan drót, ami nem kell, vágjuk ki. Itt van viszont egy olyan hiányzó drót, amit össze kell forrasztani. Olyan, mintha a neurológiánkban, mintha az idegpályákat újra terveznénk, és amikor ez a drótozásunk, ez az áramkör, ha lehet ezzel a hasonlattal élni, mikor ez korrekten, helyesen újra össze van rakva, akkor működik az élet. Igen, tehát még az ember fizikailag érzi is, nem? Amikor új idegpályák, meg új kapcsolódások keletkeznek az ember agyába, akkor valahogy van egy ilyen sejtújjongás bennünk, hogy váá! Igen. Igen, nagyon érdekesen működünk, mert minél többet tudunk meg magunkról, annál inkább felfedezzük ezt a csodát, egy ilyen teremtői labirintus, egy óceán mélységű, egy feltáratlan tartomány, és akkor ebben a feltáratlan tartományban rengeteg veszélyes állat is van, és Ha. nem Találkoztál csak... veszélyes Ó, állatokkal? persze, persze. Tehát Ez a tudatalattival való lemenés folyamán. igen, Nagyon igen, van. igen, és ezek a veszélyes állatok, ezek a mi elménkben vannak. A saját árnyaink és a saját rossz hirdelmeink. Csak nehéz elhinni, hogy a saját árnyaink, meg hogy Igen. teremtettünk ilyesmit. Így van. És a legnagyobb kihívás az embereknek, főleg az így mély önmunkában, hogy el kell fogadni a szépet, a csúnyát és a rosszat, akkor lehetünk csak teljesek. És ezt mondtam többször, hogy ez nem fog menni mentorok nélkül, mert olyan ijesztő egyik-másik lépés, vagy ilyen szakasz, hogy az ember azt mondja, tudod mit? Engem ez nem érdekel, megyek haza. És nem szabad visszafordulni. Hát jó, most így ebben nem megyek bele, de tudom, miről beszélsz, igen. Mi marad a gondolatok helyett, vagy hogy kell ezt felfogni, mondjuk, amikor a te saját klienseidet dolgozol, hogy oké, vannak, előjönnek mindenféle interpretációkkal, gondolatokkal, ugye, és azok ilyenek, olyanok, lecserélésre valók, vagy sem, tehát, hogy technikailag, gyakorlatilag arra lennék kíváncsi, hogy volt ilyen tapasztalatod, hogy sikerélmény persze, hogy sikerül az embereknek valahogy a gondolataik fölé kerekedve, vagy lecserélni a gondolataikat, vagy azért mi van ezekkel a gondolatokkal? Tehát, hogy lehet őket karban tartani. Ugye az elme, azt azonosítjuk az elmét a gondolatokkal, tehát. Igen. Nem minden gondolat rossz. Vannak olyan gondolatok, amik feszültséget okoznak bennünk, stresszt, és vannak olyan gondolatok, amik inspirálnak. Az a kihívás itt, hogy egy duális világ van bennünk, és a legtöbb gondolat az a múltból ered, tehát legtöbben úgy vagyunk drótozva, hogy negatívan gondolkodunk. Félünk, szorongunk. Jaj, mi lesz? Tudod, és akkor a külvilágot nézzük, mint egy barométert, hogy na, ebből se lesz jó, ez se vezet sehova. És amit én tanítok, az, hogy minden nem kívánatos gondolatot elkapunk, kitesszük az asztalra, és lebontjuk, azaz analizáljuk, és megértjük. Ennek van egy nagyon precíz mechanikája. Abban a pillanatban, amikor ezt megtesszük, elkapjuk, analizáljuk, lebontjuk, fel tudjuk oldani, és az a gondolat, az az érzés, világ, amit a gondolat teremt, elolvad, eltűnik, és immunissá válunk rá. Egy élete, örökre. És ez azért fontos, mert ha túl sok ilyen negatív gondolatunk van, akkor mozgásképtelenné válunk. Vagy cselekvésképtelenni, vagy döntésképtelenni, azt hiszem, hogy ez egy jobb szó. És nem ezért vagyunk itt, hogy döntésképtelenek legyünk, hanem azért,
hogy döntsünk, csináljunk, tapasztaljunk, de ez nem fog súrlódások nélkül menni. Több ezer, tízezer sikersztorim van. Persze hát azért én is coachokat képzek meg, terapeutákat, hogy tudjam magam sokszorosítani. Az embereknek tényleg szüksége van megbízható, jó metodikákra, megközelítésekre, mert mindnyájunkban van egy elrejtett kincses láda. Ez a kincses láda viszont a negatív, idézőben negatív gondolataink alatt van. Ha azokat nem oldjuk fel, nem fogunk tudni erre a kincses ládára, se rá, nem merünk ránézni a saját kincses ládánkra, már olyan sok a negatív gondolat. Most én azért segítek így oldani ezeket a rossz gondolatokat, hiedelmeket, érzelmeket, hogy fedezzük fel ezt az egyedi kincset, ami bennünk rejlik. Ez olyan szépnek hangzik, viszont nagyon ijesztő. Mondok egy titkot. Az emberek azt hiszik, így az elmei szinten, hogy a ők a sötét oldaluktól félnek. Mindegyikünkben van egy olyan, azt integrálni kell. De az igazi félelmünk humánoknak az az, hogy olyan erősek és fényesek lehetünk, hogy attól riadunk meg, és azért állunk meg az önmunkában, mert a fényünk ijeszt meg minket, nem a sötétségünk. Igen. Igen. Jó. És erre például hogy jöttél rá, vagy ki tudod ezt egy kicsit bontani, hogy Igen. miért gondolod ezt? Ezt tanítják, ez már spirituális pszichológia. Tehát én nagyon komoly doktoroktól tanultam helytetően évekig. És tanítók is, ami segített a tanításokon keresztül még inkább felfedezni a finom, ki nem mondott szavakat és a bújtatott energiákat. Az ember, ha most megnéz egy átlag embert az utcán, ő van, ő mozog, ő él egy életet. Amikor ennek az embernek megmondod, hogy neked van egy élet célod, te nem azért vagy itt, hogy a mókuskerékbe pörgesd a mókuskereket, hanem azért vagy itt, hogy old fel a traumáidat, az alatt fedezd fel az élet célodat, akkor ez jól hangzik. Viszont ahogy az ember elkezd lefelé menni, szembesül olyan kihívásokkal, hogy azt mondja, hogy oké, életcél. Szembe kell szállni az ego ellenállásával, mert az ego életcél ellenes. Az ego Isten ellenes. Ezt nem tudják az emberek. És ahogy megyünk egyre lejjebb, integrálunk, oldunk a saját akasságból, a rossz, sötét történetekből, az asztrál testből egyre inkább rájövünk, hogy egy eszméletlen boldog és bővilág vár ránk, viszont nem vagyunk hozzászokva, mert ott felelősség szükséges és fegyelem szükséges, amihez nem vagyunk hozzászokva az ego világába. És az ember beparázik, mert valahol az ego próbálja homeosztézist fenntartani. Tartsuk magunkat a régihez. Felelőtlenség, akkor itt van a fegyelmezetlenség, a hárítás, kifogás, nagy pofájúság, nagy szájúság, ez meg az, és ehhez vagyunk hozzászokva. És ahogy megyünk lefelé, azon mondom, mélységbe, lent van a fényünk, az embernek olyan érzései is támadnak az önmunkán keresztül, hogy veszítjük el a múltat, veszítjük el azt a megszokott identitásunkat, és minél integráltabbak vagyunk, annál inkább közelebb vagyunk a fényünkhöz, a tehetségünkhöz és az egyedi küldetésünkhöz, viszont ez megrémiszti az emberek. És te is tudod, ahogy az iskolában azért rengeteg olyan tanár volt, aki jó fej volt, viszont volt egy-kettő nagyon utálatos beszólás. És ezekre mind emlékszünk, visszük ezeket a sérelmeket, visszük ezeket a bántásokat, és minden feloldatlan dolog bele kontárkodik, belerezeg, beleszól a mi döntésünkbe és a mi érzelmi világunkba, és egy bizonyos szint alá nem fogunk tudni menni,
ha csak fel nem oldjuk ezeket a régi sérelmeket. Ezt az elménk egy védelmező funkcióként is használja, viszont mikor ide bemegyünk, az ego letarol minket, mint egy ninja. Hát ez már az utálatos ninja verzió. És amikor ezen át tudunk törni, akkor tartjuk kezünkben azt a csillogó aranykulcsot, ami a kincses látánkhoz vezet. Ami arról szól, hogy az egyedi életkódunk, ami az élet célunk, a háromdimenziós mátrixi világ élet cél mentes volt. Mókuskerék az nem élet cél. Ezt egy. Jó. Hát És igen, csak itt valahogy összekeverednek az emberbe, tehát az értelem, meg a cél, hogy most ez a kettő össze, hogy az életnek mintha önmagában lenne az értelme. Tehát, hogy amikor univerzálisan gondolunk erre, akkor örülünk, hogy élünk, gondoljuk magunkba, és megpróbáljuk ezt a gyönyört, ezt a csodát úgy látni naponta, hogy ez egy csoda. Tehát, hogy még amikor plusz értelem is rárakódik az ember életére, hogy meg kell találni ezt az értelmet, akkor ez egy kicsit olyan, igen. akkor nehéz lesz az egész, nem? Vagy nem tudom, persze a könnyedség bejön-e a képbe, vagy hogy jön be, ha bejön a lazaság, a könnyedség, a játékosság, meg mindez az a nyitottság, hogy ez nem mond -e ellent abba, mert valahogy a szabadságnak, mint hogyha ezek attribútumai lennének. Igen, ami nagyon nehéz a háromdimenziós mátrixi világban, onnan jövünk, vagy hol éltünk, hogy mindennek kettő jelentése van. Igen, minimum. Minimum. Így van, köszönöm, hogy mondtad. És mit jelent az, hogy szabadság? Egy magasabb szintről azt jelenti, hogy magunk vagyunk, boldogok vagyunk, teremtünk, nem befolyásol a külvilág, azaz mások véleménye, megmerünk jelenni a világ színpadán, azaz a mi színpadunkon, és magunkat adjuk torzítatlanul. Ez az igazi szabadság. Van egy ego verzió, ami fél megoldásokról szól. Hagyd a csodába, ne fejezd be. Tudod, van egy olyan mondás, hogy amit ma megtehetsz, ne halasz holnapra. Nem igaz, halasz holnapra. Oké, okay? Szabad vagy. És az ego elhiteti az emberekkel tudattalanul, hogy azzal lesznek szabadok, hogyha nem csinálnak önmunkát, ha megállnak, hogyha nem szeretik önmagukat, hogyha félúton kiszállnak, és így tovább. És ez megad egy megkönnyebbülést, viszont komoly frusztrációval és bűntudattal folytatódik ez egy jó pár évvel után, és akkor az ember nem tudja, hogy miért, mikor úgy éreztük, hogy mindent jól csinálunk. És Zsuzsa, mondtam ezt már egy párszor a YouTube videókon is, hogy ezért kellenek mentorok, mert van egy útvesztő, ezt tudják, hogy élet. Ennek egy kis szakaszát kisilabizáltuk, viszont van egy nagyobb útvesztő, amiben a kisebb útvesztő volt, és az a lényeg, az lenne a cél, hogy teljesen kiszállni minden útvesztőből. Viszont az elménk úgy van programozva, hogy sokszor ezek a kis útvesztők, ezek furinkán, de biztonságérzetet adnak nekünk. Hát én szeretem ezt a mókus kereket. Olyan szép színe van. Már a nyikorgását is megszoktam. Ha lelépek róla, akkor nekem szembe kell nézni a félelmeimmel. Az nem esik jól. Az nem, itt szabadnak érzem magam. Még akkor is, ha nem vagyok az. Hát ott az a baj, hogy az elme egy mechanikus, majdnem olyan, de szoftver program, és hogyha nem nézünk rá logikusan, akkor ez az érzelm, ez a mechanikus rész újra és újra teremti a mintákat, amiket mi lejátszunk, úgy, mint egy marionett. Értem. Jó, nem tudom, a munkásságodról még mit tartanál fontosnak, amit mondjuk még nem érintettünk egyáltalán, de eszenciáját jelenti a munkádnak, vagy az egész felfogásnak, amit kidolgoztál, amit képviselsz, amit tanítasz. Ja, kor, a tanítás, ugye a magja, hogy mit említenél még meg, ami
ugye az elme megdolgozásán mondjuk így túl, tehát hogy mi az még, amin alapul, amire építesz. Amit én még szintén csinálok, hogy megtanítom az embereket jól kommunikálni. A kommunikáció az egy olyan dolog, hogy mindenki tud kommunikálni, csak az a kérdés, hogy mennyire effektív. És a jó kommunikáció az, hogy a gyógyult elménk már nem vetít ki feltételezéseket, ítélkezéseket a külvilágra, hanem egy magasabb energiát tudunk úgy közvetíteni, hogy nem fordítógépen keresztül, hanem direktbe, a direkt csatornán keresztül. Tehát ez is az egyik dolog, ez a kommunikáció. Meg tudunk jelenni, őszintén ki tudunk mondani dolgokat. Nem fáj a múlt, jól vagyunk. És akkor meg tudunk úgy nyilvánulni, hogy ne kelljen azért ahhoz meginni egy üveg bort, hogy ki tudjunk mondani dolgokat, hanem itt van, tessék. Nincs szőnyeg, nincs szégyen, nincs ez a bűntudat. Ez nagyon fontos, mert ez is a szabadságunknak egy fontos alappillére. A másik, amit tanítok, hogy hogyan lehet a felszabadított elmével segíteni a másiknak, újraépíteni ezt a földet, segíteni egymásnak, feloldani, felbontani, lebontani ezt a régi gondolkodást, és egymásnak, mint nem mint vetétársak, hanem mint segítő testvérek vagy barátok, rávilágítani azokra a pillérekre, elakadásokra, amik bennük rezegnek. És aznak, hogy jó, ezzel vigyázz, mert ez ide meg ide vezet. És erről fog szólni az új világ, hogy tudjunk igazságot beszélni, megmerjünk nyilvánulni. Én úgy tudjak veled, most se tudod, veled vagyok, hogy olyan szinten tudjuk egy emberi kapcsolatot megteremteni, hogy az jó esik, az olyan nyersen, őszintén jó. Nincs kendőzés, nincs fedés, nincs hárítás. Vagyok, én nekem tetszik, ahogy vagy, nem akarok bele, te neked tetszik, elfogadsz, hogy én vagyok, és egymást segítjük. Eddig ez nem volt jelen. Az ember versengett, az embernek bűntudata volt, az ember mérges volt, szomorú volt, és ilyen energiákkal nem lehet egy jó világot teremteni. És én azt tanítom, hogy ebből kiszabadulni, és elmenni, átmenni egy versengő, egy kompatitív, egy erőharc állapotból, egy olyan állapotba, hogy egymást segítjük, ugyanezt az energiát befektetjük az újraépítésbe, nem pedig a réginek, a romboló mintáinak a újraélesztésébe. Igen, abszolút egyébként rezonál minden, majdnem mindenre, amiről beszélsz, így a buddhizmus, ugye én nagyon sokat foglalkozom a buddhizmussal, tehát nekem azon keresztül legkönnyebb megközelíteni a dolgokat, de a tudatosságról beszélsz végig. Mégis, hogyha meg kéne fogalmazni, mit értesz tudatosságon? Ugye, mert sokan például azt veszem észre, hogy elakadnak ott, hogy a tudatosságot mondjuk át akarják vinni az élet valamelyik területére, de nincs meg hozzá az elegendő tudásuk. Például a környezet, klíma, vár, tehát hogy mi az, hogy tudatosság mondjuk? Tudatos vagyok azzal kapcsolatban, hogy mi jó a Földnek, ahhoz valami tudás is kell. De a tudatosság, mint hogyha valami más lenne. Na de, hogy rövidre fogjam, te mondd meg, hogy te mit értesz ez alatt. A tudatosság az létezik úgy, hogy van. Ez a teremtői tudatosság, ez a mindenség, ez, hogy minden tud működni, ha hagyjuk. Mi a fizikai testünkkel, a lényünkkel a tudatosságban vagyunk. A tudatosság nem bennünk van, hanem mi vagyunk a tudatosságban. Ez a tudatosság, ez a mindenség. Ez az, hogy a gondolkodásunkhoz képest teremtünk. A teremtő rajtunk keresztül áramlik és nyilvánul meg. Minél tisztább az elménk, minél több mindent feloldottunk, annál bővebben és nyíltabban meg tud a forrás rajtunk keresztül jelenni. Az a tudatosság, amikor le vagy kikapcsoljuk az ellenállásainkat,
a mindenségre. Ez nem megy egyik napról a másikra. Tehát a tudatosság már létezik, ez a mindenség. És akkor ebből a mi, ahogy részt veszünk a világ egyetemnek ebben a nagyon precízen összerakott menetében, beengedjük a tudatosságot úgy, hogy magunkon keresztül az egyedi életkódunk szerint értelmeződhessen. Eddig invertált mátrixban laktunk, vagy éltünk, ami azt jelenti, hogy a legtöbb ember azt hiszi, hogy van egy teste, és akkor azon belül van egy tudatosság, és akkor ezt a testet, ha navigáljuk és tereljük, akkor valahol jóhoz jutunk, és a testünk az az egyik a 12 dimenzióból, és egyik a több tízezer részből, ami sokkal tudatosabb, mint mi, és most azért van ilyen furcsa, rossz állapotban az emberiség, mert integrálódtak bennünk nagyon magas énjeink, amik nagyon magas tudatossággal bírnak, és próbálják rákényszeríteni és kényszeríteni az embereket, hogy engedd el a kevésbé tudatos énjeidet is. Oldd fel, vegyél részt egy magasabb tudatosságba, engedd át magad a tudatosságnak, a mindenségnek. Tehát van az evolúció, az tudatos. Igen. Igen. Az igazán az egyedüli célja az életünknek. Ez a lélek szerződésünkben is bent van. Tehát a legelső ígéret, amit mi tettünk a lélek szerződésbe, hogy a törzsfejlődésünk érdekében kitakarítjuk az elmét. Oké? Okay? Erről senki nem beszél, senki nem tudott. Én se tudtam, majdnem belehaltam. Oké? Okay? Akkor a Mégis következő. csak azt mondhatjuk, hogy ez egy univerzális dolog, ez a mi az életünk értelme, nem? Tehát, Igen, hogy igen. nem feltétlenül úgy kell erre gondolni, hogy most nem tudom én nekem az a küldetés, az nagyon sok ilyen ugye, spirituális, meg félspirituális, meg mindenféle tanítások vannak, de ugye nagyon sokszor az a képzete van az embernek, hogy valamit elmulasztok, ha én nem leszek mondjuk énekesnő, vagy nem. Szóval, hogy most csak mondok valamit. Igen. Tehát az az én küldetésem, de azért az embernek az egója meg olyan, hogy nagyon akar valamivel azonosulni, és bármibe belekapaszkodik, ha arról van szó. Tehát azért a szenvedésnek ez egy nagyon komoly faktora, hogy ugye nem tudjuk, kik vagyunk, ugye minden oda vezet ki, az összes spirituális, komoly spirituális tanító ezt tanítja, hogy addig, amíg nem tudod, ki vagy, addig fölösleges ilyen életcélok, meg nem tudom én miben gondolkodni, mert hogy minden tanításnak ez a lényege, hogy visszamenjünk az eredeti természetünket, megtaláljuk, és azon keresztül nyilván világosabbá válik, hogy mit tegyünk. Igen. Az életcél ellen szól nagyon sok belső elmei hiedelem, ami a tudattalamban van, és az emberek nem tudnak róla. Azért nagyon kevés ember tud igazán céltudatosan élni, mert amíg azok nincsenek feloldva, addig olyan, mintha egy cunami ellen próbálnánk gyalog menni, nem fog menni. És ahogy te is mondtad, hogy az emberek próbálják, tudod, a küldetésüket megtalálni, feltárni. Az az igazság, Zsuzsa, hogy több küldetésünk van, több életcélunk van, több rétegből áll az életcél, mint egy nagy valami. Van egy kis életcél, oldjuk fel az elmei elakadásainkat, traumáinkat, találjunk békét a lelkünkben és a szívünkben, fedezzük fel az életkódunkat, tanuljuk meg azt megosztani. Minden lépésnél feljön egy csomag félelem, mert nem tudtuk még azt, hogy miben jár, mert itt még soha nem jártunk. Ez egy új tartomány. És akkor ahogy fejlődünk, minden a törzsfejlődésünkről szól, oldjuk, oldjuk, oldjuk a magunkban elraktározott hiedelmeket, félelmeket, és szabadítjuk fel magunkat úgy, hogy egyszerűen csak jól vagyunk. Megy az élet. És ez lenne a cél. És a jól működő élet az azért fontos, mert az invertált mátrixban sokan úgy véltük, azt hittük, hogyha a Balatonról küldök egy szelfit, akkor jól megy az élet. Lehet, de annál sokkal nagyobb mélységek vannak.
Nem félünk, jól vagyunk, egészséges a testünk. Jó párkapcsolatban vagyunk, szeretettel nézünk az embertársainkra, viszont, és ez fontos, azt is tudjuk, hogy mi rejlik a sarkon túl, mik azok a potenciális veszélyek, de nem félünk tőlük, hanem csak bölcsen rálátunk. Ez is az integrált elmének egy plusza, hogy nem félünk, de nagyon bölcsek vagyunk, és tudunk navigálni úgy a terepen, vagy tudod, ez a világban, hogy ne érjen bántódás minket, ne sérülék, nem tudom, hogy mondják szépen, hogy sérthetetlenek legyünk, tehát biztonságban leszünk magyarul. Hát, nem tudom, mindig azt abban reménykedek, hogy van egy ilyen huszárvágás, ami egyszer csak átvágja ezt az egész átláthatatlan ego szőtte káprázatvilágot, és nem kell, nem tudom, az egész életünket annak szentelni, hogy megszabaduljunk valamitől, ami tulajdonképpen nincs is. Tehát, hogy ez egy kicsit, érted, egy ilyen nagyon fura ellentmondás, hogy ezt kell tulajdonképpen, ott valami olyasmitől kell megszabadulni, ami nem valós. Igen. Az emberi elme az nem tud különbséget tenni a képzelet és a valóság között. Azért ez egy jó és egy rossz dolog. Azért rossz, mert az ember, ha tudod, elképzel magának valamit, szó szerint félelmet kelthet benne, és az egész csak egy belső mozi volt. Az elme viszont teremti a külvilágot. Tehát, hogyha azt ádrótozzuk, feloldjuk a félelmeket, az új énünk, az új elmei programok szerint egy sokkal jobb világ fog a külvilágunkba magunkon keresztül megjelenni. Ahogy mondtad, a legtöbb az ilyen dolog ilyen káprázat. És ez nem rossz, ez egy átmeneti állapot. Az igazi káprázat, amikor a teremtővel visszaintegráljuk magunkat, és rajtunk keresztül nyilvánul meg az univerzum, úgyhogy sokkal kevesebb energiába telik minden. Nekem is szóló gyerekek, segítsetek, bum, ezt kérem, bum, ott van. Azonnal. Nincs bűntudat, nincs semmi, teremtek, mert, és nekik is a felsőbb ényeink, meg a teremtő kollektíva segít nekünk. Amikor kitakarítjuk az elmét, és megszabadulunk ezektől a szenvedő programoktól, az univerzumnak egy olyan eszenciális fogaskerekévé válunk, hogy dicsőítenek minket, szeretnek minket. Nem hasonlítjuk magunkat a többi alkatrészhez, a többi fogaskerékhez, mindenkinek megvan a maga funkciója. Viszont olyan bőségben tudunk élni, olyan dicséretben, olyan fantasztikus békében, és hogy az univerzum cipeli vagy viszi a nehéz terhet, tőlünk megkérnek egy-két apró dolgot, azt mi megcsináljuk gondolatba, és a fizikai sík is gyönyörűen gördül tovább. Jól hangzik. Csak néha azt gondolja az ember, hogy nem elég a tudatalattink felderítése, még tulajdonképpen az emberi, a társadalom közmegegyezésen alapuló koncepcióival is szembe kell menni. Tehát, hogy nagyon-nagyon egyfajta állandó éberségbe kéne, hogy éljük az életünket. Igen, a társadalom az a kollektívát szimbolizálja, és a kollektíva nincs jól. Nincs. Ezért Azt hiszem, nem kell ezt túltaglalni, menjünk ez utcára, és azt mondja, hogy én nem tudtam, hogy ennyire jól vagyok. Így van, és nyilván nekünk is ezért nem olyan egyszerű jól lenni. Igen, és nekünk még a mentorink annó tanították, hogy ha jó életet akarsz, akkor szinte csináld az ellenkezőjét, mint amit a tömegek csinálnak. Ebben nem csak a cselekvés, tehát a fizikai síkon is vannak, hanem elmei síkon. Gondolkodj másképp, tanulj meg másképp gondolkodni. És úgy érződik, és nekem is úgy érződött, hogy ellene megyek a tömegeknek, de nem megyek ellene, én a tömegeknek látom a programjait. Én azért megyek, hogy a teremtőt tudjam szolgálni, és azokat az embertársaimat is tudjam szolgálni, akik egy jobb életet szeretnének. A tömeg az nem ellenünk van, habár
ellenállás érzése is feljöhet, hanem azért van, hogy tükröt tartson. A tükör egy nagyon komplex valami. Ez egy már egy nagyon gyakori kifejezést elmondom. Van egy olyan tükör része, hogy nézd csak, amit te kint látsz, a külvilágban embereken keresztül, történéseken keresztül azt az emberi elme teremtette eddig. Tehát a kezdet kezdette fog. Hát ez az egyik tükör. Nézd meg, hogy mi az, ami tetszik, az pipa, mi az, ami nem tetszik, azt mi nekünk kell ábrótozni magunkon belül. Tehát ez a tükör, és akkor ennek van egy nagyon precíz logikája. A másik aspektusa a tükörnek, hogy ahogy mi gyógyulunk, integrálódunk, megyünk fel rezgésben, az egy nagyobb felelőssége járó világ. Ettől az ember általában megrémül, még akkor is, ha nem tudja kifejezni. Mi is tükröt tartunk a külvilágnak, ez a másik jelentés, mint egy potenciális lehetőség, hogy nézd csak, ilyen is van. Mert amíg az ego világában élünk, az egy ismétlőgép, ez a homeosztézis. Tehát mi fel tudjuk a külvilág tükrét a magunk javára használni, jobbá válni, ezáltal mi válunk az a tükör egyelő vonzó erővé, amit vagy elfogadnak és követnek, vagy nem. És erre mondták, hogy most ezt angolul tudom, magyarul talán úgy fordították eddig, hogy válj azzá, amit a kül, ahogy válj azzá a személy, vagy az az egyéniségé, amit te szeretnél a külvilágba látni. És akkor ez az a tükör aspektus, ez az új rezgés, ez vagy megijeszt másokat, vagy inspirál másokat. Ja, legyél az a változás, amit a világban akarsz látni, ugye? Egy Igen, ez az, ez az. mindfúzus. Igen, ez a be the change you want to see in the world. Igen. Az az. Legyen akkor ez a befejező mondatunk, mert tulajdonképpen ez mindent elmond, hogy mi a dolgunk. Igen. Köszönöm szépen, Róbi, a beszélgetést. Én is neked, Zsuzsa. Szép napot, szervusz!